adja a legszebbik országát. Jaj, de megöregedtem, már fáj mindenem, a lábamat is alig bírom, gyere mellettem, szolgál, kimegyünk a kertbe és sétálunk egyet. Testvérkeim, testvérkeim, merre vagytok? Gyertek játszani, viola, rózsa! Játszunk lányok, azt játszunk lányok, mit kettőzkodhat, barackot, csicsiljünk le lányok. Itt vagyunk. Én is itt vagyok, csak felvettem ezt a szép ruhát. Én is itt vagyok, csak egy kis virágtot kötőzöttem. Játszunk lányok? Játszunk lányok, játszunk, ugyanmit is játszunk. Cincseréket, kutyborékot, Ádám baszkodhat, barasztot, tejjeli dúgot. Inkább fogocskázzunk, kiszámolom, hogy ki lesz a fogó. Mese, mátka, pillangós magátba, bingo, bingo, rózsa, de nagy a fogótka. Én vagyok a fogó, fussatok, már elkaplak. Én vagyok a fogó, fussatok, már elkaplak. Meg vagy, te vagy a fogó, én már nem játszok, összegyűlődött a ruhám, és még a hajam is összekoncolódott. Legyek lendabozom, játszunk tovább. Én is elfáradtam, megyek, szedek még egy kis világot a részben. Na hát ezek jól így hagytak, egyedül pedig nem lehet fotózni. Kinek a kertbe, elnézem apukámat, hogy kicsit. Jaj, de megöregedtem már! Azt sem tudom, hogy kinek adjam a legszebbik országomat. Ha meg nem sérteném felségedet, adnék egy jó tanácsot. Kérdezze meg a lányaitól, hogy szeretik felséget. S aki a leggyönyörűbbet és legigazabbat mondja, annak adja a legszebbik országát. Ez nagyon jó tanács! Hívd be a legidősebb lányomat, Hajnalkát. Hajnalka, király kisasszony, hívatja az édesapja, hiszen édesapám hivattál. Igen, hívattalak. Azt szeretnék kérdezni tőled, hogy szeretsz te engem? Úgy szeretlek édesapám, mint forronyában a szép fejet. Mondj ennél még szebb. Úgy szeretlek édesapám, mint forronyában a vízzel. Jót mondtál, lányom, mehetsz. Hívd be a középső lányomat, Violát. Viola, király kisasszony, hívatja az édesapja. Hívattál édesapám? Igen, hívattalak. Azt szeretném kérdezni tőled, hogy szeretsz te engem? Édesapám, úgy szeretlek téged, mint galamba tiszta búzát. Jót mondtál, lányom, mehetsz. Hívd be a legkisebb lányomat, Rózsát. Rózsa, király kisasszony, hívatja az édesapja. Itt vagyok, édesapám, hívattál? Igen, hívattalak. Azt szeretném kérdezni tőled, hogy szeretsz te engem? Úgy szeretlek, édesapám, mint az emberek a szó. Mondj ennél még szebben. De édesapám, én nem tudok szebben. Mit beszélsz, te ostoba? Kitakarodj a palotámból, de még az országomból is, ebben az országban sose lássalak meg többet. Király kisasszony sírva ríva elindult világá, egyszer egy sűrű, rengeteg erdőbe él. A király kisasszony fáradt volt, és lefeküdt a pokol tövébe. Nature is awesome. Kedves közönségünk, figyeljetek, elmondom
előre ugrott, itt termett előttem, bizony jól meglepődtem, átadott egy üzenetet, kért, hogy osszam meg veletek, azt üzente, jön még erre, és ha látjátok felhőn ülve, kiáltsátok a nevét, köszöntsétek erre, észre fogjátok majd venni, könnyen meg lehet ismerni, a felhőn ül és bőrráhú, ezen kívül nagy szakállú, ráadásul kismanó, akkor ő az Harihó. Felkelti a vidéket a kalandos utazásra, barátaim kísérnek, varázsigém hatalmával, elaltatom a hideget, az ágakra rásújítva, ébresztem az ügyeket, virág nyílik, ahol járok, ágak végén tipeget, ébresztem a lügyeket, virág nyílik, ahol járok, ágak végén tipeget, tündérszárnya nyomába, ott villik a kikelet. Jaj, de jó tanultam! Jaj, de jó, hogy jöttetek, olyan egyedül voltam. Hogy hívnak titeket? Mi vagyunk az erdei manók. Mi meg az erdei tündérek. Gyertek, üljünk be, beszélgetünk. Jöjj valaki! Jaj, jöjj valaki! Szívem vidám, nincs is több király. Hű, de elfáradtam, lőj ki rakat, védek királyni. A királylány nem mert válaszolni. Jaj, de ki van itt, hogyha ember jöjjön. Én a szomszédország királylánya vagyok, de édesapám elkergetett oszorról, mert azt mondtam neki, hogy úgy szeretem, mint az emberek a szó. Hát de ezzel semmi rosszat nem mondtak. Semmi vagy, királylány. Gyere velem akarok, el vagy fények fel. Köszönöm, királyfia, a tanácsot, boldogan leszek a feleségem. Boldogan hazavitte a királylány. Szerették egymást mindkét
de a királylány visszavarkodott. A király Népod is hozott neked. Négy király remél szép imátot hoztam neked. Én legfőbb azért bánatomat nem győzik. Négy királynak egyetlen egyszer világot hoztam neked. Én legfőbb azért bánatomat nem győzik. Sem neveztünk volna, és utána meghívjuk a trát. Csak menj a szobához, legyen köszönöm királyzőzzel, nagyon megfogunk. A szomszéd királya, még nem masszív. Őszakás. Király uram, hívottál? Vendégünk a palotába, sűsnenek, főzenek, finom fényszerekeddel, vendégítőjének, ezért szó se tegyenek. Úgy lesz, ahogy király uram parancsolja. Köszönöm. Égiet, só nélkül sütni, főzni, de legyen úgy, ahogy a király uram parancsolja. Megérkezett a szomszéd királya, a királylány. Kocsíkot csengő rajta, rajongóvá megyünk rajta, Uzsedáig, Uzsedom. Majd elmegyünk valahova, a királynak udvarára, Uzsedáig, Uzsedom. Kerüljenek be, én vendégeink, foglaljanak helyet. Fűszakás, hosszasan finom. Ropog a tűz, nagy a lángja, ízes torz lesz vacsorára. Nyújtottam a rétet, sütöttünk jó káposztát, finom varga béres, jó étvágyat kívánok! Teljesen ízletlen, meg se lehet enni. Hallod, de öcsém, miféle szakácsait vannak neked a só nélkül, és itt mész? Hát a szakácsa mindig is olvassuk, csak furcsálatom, hogy felsége nem szereti a sót. Bizony, ezt kitől hallottam, mert én nagyon is szeretem a sót. Kérjem el lányától, tudja mit? Kérdezem a saját lányát. Édesapám, édeslányom, de jó, hogy megtaláltalak, országvilág kerestettelek. A legszebbik országomat. Legyek egy boldogos. Persze, hogy néha is élnek, még meg nem hajtom, ő pedig azóta is szereti. Thank you.
hét, 4 év telt el. 4-szer láttuk az óvoda ablakát, zöld lombok integetnek, hogy száraz ágban a fák. Közben már úgy megnőttünk, legyünk kicsi már, és arra helyet holnap, iskola padja vár. Látjátok én, hogy megnőttem, iskolás lesz már belőlem. Tanulom majd az ABC-t, betűt írok, olvasok, és tudni fogom, milyen az, hogy 5 meg 5 az 10. Azért majd gondolok, majd látok is, milyen jó csak ti nektek, csak játszotok, csak nevettek, és jegyre sosem feleltek. Jövőre, ha ti is jöttök, ne féljetek, segítek, megmutatom, hol a mosdó, tornaterem, tanári, és majd meglátjátok, az udvaron jókat fogunk mókázni. Kapuját kitárja, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Jó barátunk lesz a könyv és a fali tábla. Kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Számolunk és olvassunk, vidám nóta járja. Kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Egyesztendős voltam, épp hogy elindultam, aztán 2 lettem, épp hogy megszülettem. 3 évet éltem, én voltam, nem értem. 4 esztendős voltam, nem volt semmi múltam. Évem száma 5 lett, nem volt bennem ötlet, de most 6 éves vagyok, és okos vagyok, nagyon-nagyon. Azt hiszem már ezt a kort már soha-soha el nem hagyom. Búcsúzzunk jókedven, búcsúzzunk vidáman, egyszer találkozunk majd az iskolában. Addig arra kérem az új napcsoportot, Mackóra, Babára, viseljenek gondot. Tisztánál szomjas, nagyon sokat iszik, a kaktusz keveset, ködi rózsán kicsi. Vigyázzatok könyvre, kis szépre, kis ágyra, kedves új napcsoport, a viszontlátásra. Kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola. Csingilingi, gyertek, gyertek, szól a csengő szép szava. Megyünk immár, hogy ne mennénk, kedvesek ám a betűk, de most iskolásként mégis könnyes a szemünk. De jó is volt ide járni, mennyi öröm várt itt ránk. Sok-sok mese, nóta, játék, napsugaras, szép világ. Itt játszottunk télen, nyáron nőttem, és velem nőtt a szék, a baba, a labda, autó. Tanultam verset, mesét, hely, de jó volt ide járni. Ugye bizony, gyerekek, Óvó néni, akácsom, anyukám szeretett. A csengőig ágaskodtam, most elérem könnyedén, és elkísérem a kicsiknek, te is megnősz, kisöcsém. Na, így voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola, de téged szép óvodán nem felejtünk el soha. Hová mennek, miért hagynak itt minket, meg ezt a szép kertet? Kinőtték az óvodák, unják a meséket, miért szól nekik sok vers és búcsúzó ének? Iskolába mennek betűket tanulni,
Sok tudománytól fognak okosodni, és ha majd eljönnek látogatni minket, ők olvasnak nekünk csodaszép meséket. Kívánunk hát nekik szerencsés tanulást, most pedig vidám búcsúzás, ballagás. Azt mondják, elszállnak a gyermek évek, a mesék helyébe a gondok lépnek. Míg élek, el nem feledem, az olyban mi volt a jelen, elvérni voltam hálát tartozom a sok-sok jóért, törődésem minden kedves szóért. A dados néni mosolyát, kedves bíztató szemet, viszem magammal tovább. Mese élek, most mennem kell, de nem felejtem, amit tőled kaptam. Mese élek, az emlékek, a szívemnél örökre megmaradnak viszlát. Csodás mesevilág. Azt mondják, emlékek majd megvakulnak, a színes képek mindre halvány nyúlnak. A mesék versek kisnap, színek, ízek, illatok, mind azt súgják, otthon vagyok. Szívemből szeretnék ma megköszönni mindazt, mit értem tett az otthon lény. Szépen jóra oktatott, mosolyával biztatott, azt mondta, jó gyerek vagyok. Most mennem kell, de nem feledem, amit tőled kaptam. Mesevilág, az emlékek, a szívemnél örökre megmaradnak. Mesevilág, most mennem kell, de nem feledem, amit tőled kaptam. Mesevilág, az emlékek, a szívemnél örökre megmaradnak. Csodás kicsit félve érkeztem meg hozzátok. 3 éve szeretettel, szép mesékkel vártatok. Játszottam is, tanultam is, nőttem is egy jó nagyot. Évek szálltak, itt az idő, eljött e nap, búcsúzok.
eljöttem a búcsúzók. Köszönöm, hogy szerettetek, vigyáztatok is rám. Isten veled óvóniért, drága azt mondják, elszállnak a gyermekek, meséljenek a gondol lépek, míg élek el nem feledem, az olyban mi volt a jelen, ebédnél hol voltam élen. Hával tartozom sok-sok jóért, törődések minden